Köszönjük szépen az ütősöknek ezt az érdekfeszítő bemutatót, amivel bepillanthattunk itt a különböző kultúrákba. Most pedig következzen a nagy bejelentés, a várva várt nagy bejelentés, ezért színpadra szólítanám Tétényi Éva polgármesterasszonyt, Udvardiné Pásztor Ágnest, a zeneiskola igazgatóját, és Udvardi Mihályt a zeneiskola alapítványának képviseletében. Ismét szeretettel köszöntöm Önöket. Hát egy rendezvénysorozat végéhez érkeztünk ezzel a majálissal. Kezdődött a mi jótékonysági zeneiskolánkért rendezett rendezvénysorozat egy jótékonysági bállal, aztán Budapesten volt a Kongresszusi Központban egy jótékonysági gála hangverseny, ahol nagyon sokan és nagy művészek előadásában szerepeltünk, és köszönjük a részvételüket, akik eljöttek. És végül ez a majális a mai napon, szerencsére az időjárás is mellettünk állt, úgyhogy gyönyörű idő volt, és köszönjük, hogy ennyien eljöttek. Ez az egész rendezvénysorozat a zeneiskola további változatlan működéséért lett rendezve, szervezve, és úgy kértünk, úgy próbáltunk szólni a közönséghez, a szülőkhöz, hogy közben adtunk is. Mindig adtunk valami szép műsort, egy rendezvényt. Ezért szeretnék köszönetet mondani minden fellépőnek, aki itt a bál, a Kongresszusi Központi Koncert és a majálison részt vett, minden kollégámnak, aki nagy szeretettel készült erre, a támogató művészeknek, akik felléptek a koncertjeinken, rendezvényeinken, és azoknak a kollégáknak, akik a szervezésben segítettek, akik e-mailekkel és az ismerőseik értesítésével közönséget hoztak nekünk Budapestre is. Messzire hangzott a szavunk. Ez az is bizonyítja ezt, hogy tényleg sokan figyeltek ránk, sok gratulációt, sok köszönetet kaptunk, és ez nagyon jól esett nekünk. És azt gondolom, hogy ennek megvan az eredménye is. Szeretném elmondani önökkel, bejelenteni a nagy hírt, aminél azt hiszem jobbat és szebbet nem tudnék elmondani. A Kongresszusi Központos koncert után felkeresett engem egy házaspár, egy esztergomi születésű hölgy, aki egy német férfi emberhez ment feleségül, egy házaspár, és adományként, azt mondták, hogy adományként támogatják a zeneiskola további működését azzal a hiányzó összeggel, ami még nekünk szükséges ahhoz, hogy változatlanul működjön. Mi ezt szívből köszönjük, azt gondolom, hogy a növendékek, a tanárok, tantestület és az egész város a szülők nevében is nekik, akik tudom, hogy most hallgatják ezeket a szavakat majd, és figyelemmel kísérik ezt a bejelentést is, és azt a kis műsort. A tárgyalások tehát elkezdődtek, és azt gondolom, hogy mivel eddig is Esztergom támogatott bennünket, szükséges a zeneiskola, ezért mindenki örül ennek a hírnek, és mindenki mellénk áll és segít abban, hogy tényleg ezek a nyilatkozatok és minden, ami az együttműködéshez szükséges, aláírásra kerüljön, és akkor tényleg nem lehet akadálya annak, hogy új növendékekkel szépen elkezdjük a további, és nem csak a jövő tanévet, hanem egy hosszabb távú, biztonságos időszakot indíthassunk el. Nagyon szépen köszönöm nekik innen a távolból is, és köszönöm polgármesterasszonynak is, hogy mellettünk állt mindig. Kérem, hogy továbbra is segítse azt, hogy a zeneiskola működhessen és folytathassuk a munkát. Örüljünk együtt, és egy pici ajándékkal szeretném neki megköszönni. Egy ilyen póló van a csomagban, meg egy bögre, amit hát használjon nagy örömmel és szeretettel. Köszönöm. Hát akkor én is mondok pár szót.
Egyrészt ez azért örömünnep, mert eszembe jutott, amikor az első, talán december végi rendkívüli ülésen, amelyen nem jelentek meg a képviselők, egy remegő hangú zeneiskola igazgatónő fölállt, és elkezdett talán síron mondani, hogy hát baj van a zeneiskolával, és jaj, mentsük meg, és most mi lesz velünk. És utána lehet, hogy egy kicsit, hát talán szokatlan módon, de elbeszélgettünk, hogy sajnos, ugyan most Esztergomban előbb, de majd Magyarország többi zeneiskolájában később mindenkire ugyanez a sors fog várni, mert úgy tűnik, hogy sem az állam, sem pedig az önkormányzatok nem tudják sajnos támogatni azokat a nagyon jó kezdeményezéseket, amelyek elindultak, tehát gondolkodjanak azon, hogy mit lehet tenni annak az érdekében, hogy a zeneiskola megmeneküljön. Aztán, amikor kezdték szervezni a bált, meg amit itt felsoroltak, hát programokat, meg kell mondanom, én lettem egy kicsikét szkeptikus, hogy egyáltalán a mai világban képesek-e az emberek összefogni valami szent nemes cél érdekében. És hát elég kevesen voltunk a bálon, de nagyon színvonalas volt az előadás. A kongresszusi központban pedig kifejezetten már az az érzésem volt, hogy valami nagyon újat teszünk, és Esztergom megint példát mutat, vagy mutathat valami olyanban, ami mint utóbb kiderült, az összes magyarországi zeneiskolát előbb-utóbb utoléri. Az a bejelentés pedig, amit itt most megtettünk, hogy létezik egy olyan házaspár, aki magát nem kívánja megnevezni, nem azért, mert hogyha szégyellenék ezt, hanem mert úgy gondolják, hogy ezt a közösségnek ők adják adományként. Akkor tegnap előtt szerencsém volt találkozni a hölgyel, és megölelgettük egymást, mert azt mondtam, hogy utoljára talán ilyet a történelemkönyvben olvastam, amikor egy ember, aki megteheti, hogy ad a közösségért, adott valamit, és ez a valami nem is kis dolog, hiszen az a hiányzó összeg több 10 millió forint számukra bizony egy vagyon résznek a odaadása a közösség érdekébe, az iskolának pedig nem más, mint a továbbélés és a jövő. És ha jól tudom, ez az alapítvány, illetve ez az adomány egy hosszabb távú együttműködésnek a kezdete, tehát azt tudom mondani, hogy itt egy olyan nemes lelkű adományozóval találkoztunk, aki úgy gondolja, hogy ennek a városnak, szülővárosának a férje segítségével tud valami olyat adni, és olyan példát mutatni, amelyben nagy valószínűséggel a közeljövőben másnak is kell, hogy ilyen módon utat keressenek a jövőnek. Én a magam részéről innen is, és már személyesen megtettem a hölgytagnak, meg tudom köszönni Esztergom város nevében, hogy ezt a nemes cselekedetet megtették, és merem remélni, hogy az a különleges helyzete Esztergomnak, ami most a zeneiskolában egy pozitív példaként mutatkozik, ez minden területen is így van, és az a közösségi összefogás, amit mi elkezdtünk, előbb-utóbb országosan is példaértékűvé válik. Én a magam részéről megköszönöm az igazgatónak, az alapítványnak, a tanároknak és a növendékeknek, valamint a támogatóknak azt a munkát, amivel akár ezt a rendezvényt is összehozták, és hát megígérem, hogy amíg lehet vagy tehetem, minden olyan szükséges lépést vagy intézkedést, amit az önkormányzatnak meg kell hozni, és lesznek ehhez támogatók, ezt a továbbiakban is meg fogom adni. Én is köszönöm szépen. Hát én, mint itt az alapítványnak a képviselője, menedzsment vezetője, állhatok itt akkor, amikor a város vezetője és a zeneiskola igazgatója gyakorlatilag olyan hírt tudott bejelenteni, ami ma Magyarországon egyedülálló. Egy olyan szerződés létrehozására készülünk az alapítvány, a zeneiskola és a város közösen, ami Magyarországon még soha nem fordult elő, hogy egy magánfinanszírozó úgy fogja a zeneiskolát támogatni, hogy gyakorlatilag mégis állami, illetve városi zeneiskola maradhat a zeneiskola. És ez a bejelentés másik része. Városi zeneiskola maradunk. Ami még egy óriási nagy hála, köszönet és mindenféle egyéb, ami ebben a rendezvénysorozatban megillet mindenkit, hiszen a közönségünk az első számú támogatónk. De nagyon sok olyan támogatónk volt, akik ma lehetővé tették azt, hogy ezen a területen itt nyugodt és hepehupa mentes környezetben legyünk,
akik biztosították a gépeket, biztosították az anyagokat, és nagyon sok minden egyéb segítséggel támogattak bennünket. Nekik külön is nagyon szeretnénk megköszönni azt, hogy ezek a rendezvények itt létrejöhettek. Sajnos így a neveket felsorolni nem tudom, és ez az én felkészületlenségem, de nézzék el ezt, mert gyakorlatilag az elmúlt 48 órában itt a színpadépítőstől kezdve nagyon sok mindenben vettem részt, és egyszerűen nem jutott el hozzám a lista. De ezúttal is nagyon szépen köszönjük minden egyes segítőnek, minden egyes morzsát, porszemet, amit ide hordtak, és lehetővé tették ezeket a rendezvényeket a számunkra. És kérem, hogy őket is tapsoljuk meg ezúttal. Ahhoz, hogy az utóbbi fele is létrejöhessen ennek a megállapodásnak és bejelentésnek, még nagyon-nagyon sok munka vár ránk. Hiszen gyakorlatilag egy politikai vihar kellős közepén vagyunk, igyekeztünk megőrizni mindenféleképpen a politikai semlegességünket, és bízunk abban, hogy mindkét politikai féllel olyan megállapodásra tudunk jutni, ami a mi javunkat fogja a továbbiakban is szolgálni. Köszönjük, hogy itt voltak, és szórakozzanak nagyon jól a 8 órakor kezdődő Bergendi koncerten.